Volt egy férfi, akit úgy szerettem, mintha a lelkem másik fele lenne, mintha benne találtam volna meg mindazt, amit addig kerestem. Sokszor néztem rá úgy, hogy ő az igazi, a társam, az otthonom. És voltak pillanatok, amik ezt igaznak is tüntették, de volt valami erősebb nálunk. Egy láthatatlan harmadik, ami mindig közénk állt. Az ital eleinte csak halkan szólt bele, később már kiabált. Majd mindent elnyomott, ígéreteket, öleléseket, és lassan engem is újra és újra elhittem, hogy most más lesz. Hogy most tényleg én számítok, de a pohár mindig hangosabb volt, mint a szív. És amikor a sokadik ígéret ugyanúgy tört darabokra, valami bennem is eltört, nem hangosan. Csak csendben belül a szívem még szerette őt, de a lelkem már fáradt volt, és ahogy múltak a napok, észrevétlenül átalakultam. Más lett a bizalom, más lett a csend, más lettem én is. Mert nem lehet ugyanaz maradni, ha túl sokszor törnek össze, és a legnehezebb nem az volt, hogy elengedem őt, hanem hogy még mindig szeretem, miközben tudom, nem lehetünk együtt. Nem, mert a szerelem nem kapcsoló, nem lehet egy csettintéssel kikapcsolni, ott marad ilyeniként, emlékként, egy másik élet lehetőségeként. És még ha ő egyszer meg is változna, én már nem lennék ugyanaz. aki akkor voltam, amikor még hittem, hogy elég a szeretet, mert közben megtanultam. A szeretet önmagában nem ment meg mindent, és néha Pont az a szeretet, az, ami miatt el kell menni.